Néhány nap múlva véget ér a tanítási év. Itt vagyunk a Karcagi Nagykun Református Gimnázium udvarán. Itt van velünk az iskola igazgatónője, Juhászné Zsadányi Erzsébet. Mi történik itt ma ebben a fergeteges jó hangulatban? Hát nagyon örülök, ha így érzékelik a, gondolom az utcajárók elő is, mert valóban fergeteges a hangulat. Ma reggel 8 órakor nyitottam meg a 4. Nagykun Református főzőverseny, és a résztvevők 9 csapat főz, készít ma finom ételeket. Minden évben, ez ugye a 4. alkalom, minden évben tematikus főzőversenyt rendezünk. Most például az osztályfőnökök kedvenc ételét kell elkészíteni az osztályoknak. Zsűri van, a zsűri értékel, dél körül megfőnek a finom ételek, és eredményhirdetésre kerül sor, közben vidám programokat szerveznek a diák önkormányzat tagjai. És említettem a gyerekeknek is, vagy kiirdettem, hogy ebben az évben is, mint eddig, mindig az első helyezett csapat azon túl, hogy dicsőséget szerez, finom ételt főz, ezen túlmenően a jövő tanévben egy tanítás nélküli munkanapot kirándulásra használhat föl, és ezt nagyon örömmel vették a gyerekek. Hát örülök, hogy jól érzik magukat, ha körbenéznek, akkor láthatják, hogy mi is folyik itt a kulisszák mögött. Honnan tudják a gyermekek vagy tanulók, hogy mi az osztályfőnök kedvenc étele? Milyen munka előzi meg ezt a mai napot? Hát gondolom, hogy hosszantartó kutató munka, ehhez hozzájárult az is, hogy azért elég sokat beszélgetnek az osztályfőnökök a gyerekekkel, osztálykirándulások is vannak mögöttünk, tehát biztos, hogy elárulták. Hát ügyesen kiszedték belőlük, és mindenki készül, mert láthatóan főnek a finom étkek. Igazgatónő említette, hogy ez már a 4. alkalom. Milyen múltra tekint vissza ennek a rendezvénynek a hagyománya? Honnan jött az ötlet 4 évvel ezelőtt? Hát egyrészt, ugye ez a 4. tanévünket zárjuk. Most a június 16-án, vasárnap délelőtt lesz a Nagytemplomban a ünnepélyes tanévzáró, istentisztelettel egybekötve, és hát Karcagon élünk, karcagiak vagyunk, és üszkék vagyunk a birkafőző fesztiválra, nevezhetem már így is. Ez adta az ötletet. Ugye a birkafőző versenyen, fesztiválon is diák főzés is volt valamikor, nem tudom, azt hiszem, hogy most már nincsen, de a diákok annak idején részt vettek ezeken is, és hát mint lakosok is, mint karcagiak, büszkék vagyunk a rendezvényre, és alapvetően ez adta az ötletet, hogy mi is csináljunk egy ilyet kicsiben, és amint hallottam, már más iskolák is utánoztak bennünket, nagyon jól sikerül, nagyon igazán érdemes ezt megcsinálni. Igazgatónő, hogyan értékeli az elmúlt tanévet? Milyen évük volt itt a Karcagi Nagykun Református Gimnáziumban? Azt hiszem, hogy hála Istennek eredményekben, sikerekben gazdag évet zártunk. Különösebb, lényeges esemény nem történt szerencsére, de nagyon sok-sok hát dicsőséges pillanatot szereztek a gyerekek nekünk akkor, amikor kiválóan szerepeltek az országos tanulmányi versenyeken. Megemlítem itt a kémia, a matematika, a földrajz versenyek sokaságát. Azután a sportban is kiválóak voltak szintén a különböző sportágokban csapataink. Azután előreléptünk, én azt gondolom, a testvérkapcsolatok terén is, tehát a közösséget jobban formáltuk. A gyerekek úgy gondolom, hogy jól érzik az iskolában magukat, nagyon sok mindent kínálunk nekik, és ők élnek is ezzel a lehetőséggel, és ők maguk is látják, hogy érdemes dolgozni, érdemes tanulni, hiszen van eredménye. Remélem, hogy a tavalyihoz képest az idén is jó érettségi, az írásbeli dolgozatok ezt bizonyítják. Testvérkapcsolatokat idéztem az előbb, ugye az ilahiakat láthattuk vendégül, svájci kapcsolatot tovább ápoljuk, tehát nem csak a határon belül, hanem határon kívül is biztosítjuk a gyerekeknek az utaztatást, illetve hát a közösséget építjük, mert azt gondolom, hogy a református közösség, mint olyan, az nagyon sok erőt tud adni az embernek, nem csak a felnőttnek, hanem a diáknak is. Úgy látom, ahogy igazgatónő elmondta, hogy ezután a sok-sok munka és eredmény után a gyermekek meg is érdemlik ezt a mai napot, illetve az utolsó napok lazítását. Feltétlenül tanárdiák, én azt annak örülök, azt látom, hogy jól érzi magát, és így van, ez jár, így zárjuk le az évet.
Köszönöm szépen a lehetőséget. Mi köszönjük, és szép nyarat kíván. Köszönöm szépen, én is köszönöm. Kedik osztályosok vagyunk. 9. AH osztály vagyunk, és milánói makaronit készítünk Kisori Katalin osztályfőnökünk vezetésével, és nagyon élvezik ezt az egészet, és nagyon jó így minden, így az egész osztály összegyűl, így a csapatmunka, nagyon szép és nevezetes ez az esemény is, szóval így nagyon élvezik. Ha jól tudom, akkor az osztályfőnökeiteknek a kedvenc ételét kell megfőzni. Milyen kutatómunka előzte meg azt, hogy ti megtudtátok, hogy mi a kedvenc étele Kisori Katalinnak? Hát egy kis ideig, átartottam még, úgy kutakodtunk utána, meg sikerült rájönni, de összejött, mondhatjuk így is, hogy sikerült megtudni. Tanárnő mit szólt ehhez, hogy rájöttetek? Örült neki, nagyon örült neki, tanárnő. Pográcsban nem könnyű főzni. Tudtok-e főzni, otthon szoktatok-e főzni, vagy esetleg itt valaki tanárnőn kívül segíte nektek? Kaptunk segítséget több felől is, de szoktunk otthon is ilyen bográcsozásokat tartani, szóval elboldogulunk. Azért volt, amit otthon akkor ellestetek. Igen, így szülőktől, nagyszülőktől. Milyen eredményre számítatok? Nem tudom, hogy tudjátok-e, hogy mi az első díj? Hát én igazából nem vagyok ezzel tisztában, de szerintem jól fog sikerülni. Ha jól tudom, akkor egy tanulás nélküli munkanapot kaphat a jövő évben az, aki az első díjat megszerzi. Hát igen, ez elég jól jön. Főleg ilyen kirándulásokra lehet ezt kihasználni, meg egyéb dolgokra. Reménykedünk benne, hogy sikerül majd elnyerni a zsűri tetszését. Mi az, amit készül a kondérban? Hát ez gyílt szarvaspörkölt, gyöngyhagymával és erdei csiperkével. Kinek az ötlete volt, hogy ezt főzzék? Hát igazából az egész osztály közösen találta ki. Igaz-e az, hogy ez az osztályfőnökötök kedvenc étele, hiszen ha jól tudom, akkor azt kellett főzni a mai napon? Hát nagyon szereti ezt az ételt, mert egészséges is, meg az egész osztály is kedveli. Honnan tudtátok meg, hogy ez a kedvenc étele? Hát osztályfőnök úrán bejelentett, hogy őnek azt kell főzni, ami az ő kedvenc étele, és megkérdeztük, hogy ő mit szeretne. Hát a szarvashús nem olyan egyszerű beszerezni, hogyan tettetek rá szert? Esetleg van valakinek a családjában vadász? Hát az apukám ő vadászik, és felajánlotta, hogy lőtt egy szarvast, és az osztálynak ezt felajánlotta. Tudjátok-e, hogy mi jár az első díjjal? Nem, még nem tudjuk, ez meglepetés lesz. Hát akkor elárulom nektek, hogy tanítás nélküli munkanapot nyer az első helyezett, ehhez mit szóltok? Ó, ez nagyon jó lenne, akkor egy plusz osztálykrendülés. Mire számítatok a mai nap? Milyen helyezést értek el? Hát szerintem vagy megnyerjük, vagy másodikok leszünk, mert ez egy igen ritka étel, meg a vad nagyon finom, meg a szarvas a legfinomabb a vadhúsok közül. Kaptatok-e külső, esetleg felnőtt segítséget a mai naphoz, ehhez a főzéshez? Hát igen, felkészíteni segítettek, mert egyedül nem tudtuk volna felkészíteni, meg összevágták a férfiakat, hogy könnyebb legyen. Ha már a pörköltnél tartunk, akkor hamarosan Karcagon megrendezik a birkafőző fesztivált. Gondolkoztatok-e azon, hogy esetleg elindultok, akár itt csapatban is? Hát mi nem, de a szüleink igen, és ezért besegítünk. Köszönöm az interjút, és sok sikert mára nektek. Köszönöm.